Látod, fel se ismered, egy állat lett. Egy kigyúrt hegyomlás. Hát, elég nehéz elhinni, Hosszit. De tényleg, ha meglátod, leszakad az állad, mintha egy másik ember lenne. Lássuk a medvét. Kurva jó a pasas, meglátod. Tudom, hogy kurva jó vagy akármi, de szerinted ez a pasas bérbe adja majd nekem a stukkeri? A sajátját nem hiszem, de szerez neked egy tutiót. Gyere. Oké. Torrente! Bazd meg. Mi az, kis csávók? Gondoltam, sportolok. Egy kicsit. Maga csont és bőr lett a mindenségit. Na hát, micsoda változás, Torrente. Hiszen maga ki van szálkásodva. Ez izompöcsfej, színizom. Ez a mellizom. Tényleg kockás lett a hasa, de fasza. Betoltál, mi? Gyertek, üljetek le. Csak visszanyertem a formámat. Mindig is atléta voltam. A testület megint bízik benne.